Sziasztok, skacok, én Hurvi vagyok, és itt is volnánk a következő kérdez-felelek videónkhoz. Rengeteg kérdést kaptam Ask.fm-en, és úgy gondoltam, hogy készítsünk belőle is egy kérdez-feleleket. Állatkertbe vagy kiállításra mennél szívesen? Én szerintem talán állatkertbe. Mostanában a kiállítások annyira nem izgik, mert ugye osztálykirándulásokkor szoktunk ilyen kiállításokra menni, és az állatkert azért is jó, mert állatokkal találkozunk, meg így a családot is összehozza, és a szabad levegőn vagyunk. Ezért én úgy gondolom, hogy talán az állatkert egy picit jobb időtöltés. Mi volt az utolsó dolog, amit a tévében láttál? Én még talán fél éve, amikor az Így jártam anyátok sorozat 9. évadának véget ért, annak az utolsó részét láttam, és hát körülbelül azóta nem is nézek tévét. Egy éve, fél éve volt ez. Azóta is látszik. Ha csak 3 dolgot tehetnél az egész életedben, mi lenne az? Talán pizza, gyrosz, és... Mire költöd leginkább a pénzedet? Én szeretem a pénzt igazából összegyűjteni és egy nagyobb dologra elkölteni. Én nem szeretem azokat az embereket, meg én sem vagyok olyan, akik megkapják a pénzüket és azonnal chips kólára elköltik. Én szeretek gyűjteni, például ezt a Razer Elektra fejhallgatót is így vettem meg, hogy gyűjtöttem, és végül összegyűjt rá a pénz, és igen, én szeretek gyűjteni és utána megvenni. Mi az a legfontosabb dolog, ami az országod a világnak adott? Talán a Rubik kocka. Ez egy rövid válasz, talán a Rubik kocka. Félsz a jövőtől, vagy kíváncsi vagy rá? Hú, hát ez egy elég nehéz kérdés. Nem félek a jövőtől, mert hát ki tudja, mit hoz a jövő. Igazából kíváncsi vagyok rá, de szerintem minden csak időbe. Ha kapna egy borítékot, amiben a halálodnak a napja benne van, kinyitnád-e? Ez egy jó kérdés. Én szerintem nem nyitnám ki, mert ha megtudnám, hogy mikor halok meg, akkor ugye például azt mondják, hogy egy hónap múlva halok meg, akkor azon a napon szétizgulnám a fejemet. Szóval szerintem jó az úgy, hogy majd meghalunk, amikor meghalunk. Ja, de ez egy jó kérdés volt. Játszol hangszeren? Most már nem, de tavaly még gitároztam, meg még régebben is, de ugye most a középiskolát elkezdtem, és annyi a tanulnivaló, hogy egyszerűen nem fér sajnos bele az időbe, de majd később lehet, hogy vissza fogok menni gitározni, mert hát nagyon szerettem. Általában mikor kelsz fel? Az attól függ. Igazából, hogy az iskolába megyek, akkor ugye fél hét, 3-4-7-kor szoktam kelni, de hogyha ilyen nyár vagy szünet van, akkor általában ilyen 10-11 körül. Ha láthatatlan lehetnél, mit csinálnál? Talán bemennék a női öltözőbe is. Mennyire tudsz jól főzni? Na hát sziasztok, meg is mutatom az én kis főzés tudásomat. Ezt a tojást szeretném felverni, és hát akkor vágjuk is szét. Van. Oké. Így szét is szedjük. Jó, megy a francba. Melyik a kedvenc órád? Na hát ez lenne az én kedvenc órám. Manapság mi divatos? Na hát látjátok. Ez divatos. Melyik zöldséget utálod legjobban? Na hát ez lenne az, igazából ebben van egy kis piros, de hát ezt a zöldséget utálom a legjobban. Mi a legjobb tulajdonságod? Isten vagyok, ostoba férgek! Nem fogok tulakodni egy...
ennyi is lett volna ez a kérdez-felelek videó. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, lájkoljátok, és hogyha nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm a figyelmet, én Hurvi voltam, sziasztok!